Miért tartották fontosnak, hogy eljöjjenek ma szavazni? Szeretném én is úgy, hogy az ország valamit dönt magáról. Na. Mindenkink is pontos legyen, ők nekik is pontos legyen, hát ez valamit. Csak az életért, csak csináljunk valamit. Nagyjából egy évvel a 2026-os választások előtt nagyon nagy a zsongás. Vagy legalábbis, tegyük hozzá, ez az, amit a média el akar velünk hitetni. Hogy erősödik a kormánnyal szembeni harag, és a Magyar Közélet nevű szappanopera Magyar Péter nevű új főszereplőjének köszönhetően egyre többen bíznak a változásban. Magukat dagatra kereső youtuberek, világnézettelen kispolgárok, önképzavaros belpesti egyetemisták, függetlennek mutatkozó bértolnokok kiáltják a világba egyre hangosabban, hogy az önkényuralom, a diktatúra ideje lejárt. Már csak egyetlen érvényes követelés van. Takarodjanak! És ideje visszaállítani hőnáhított és jogosan megérdemelt demokráciájuk méltóságát. Alkotmány, demokráciát, jogállamot! Alkotmány, demokráciát! Akartok egy kis jó savat a pofátokba? De mi is az a demokrácia? Mi ez a szent tehén, amit a biológiai evolucionizmus és a materialista ateizmus mellett a legmélyebben plántálnak a modern ember korlátolt elméjébe? Óriási bűnt követnek el a magyar demokrácia ellen. Egy gennyedzősebb demokrácia testén az ő jelenléte. Magyarországon megszűnt a demokrácia. Nem hagyhatjuk, hogy a demokráciát lerombolják ebben az országban. A magyar demokrácia elbukott. Micsoda? Micsoda? Micsoda nincs? A demokrácia a népet jelentő démosz és az uralmat jelentő Kratos szavakból áll össze, és népuralmat jelent. Mindent a néppel, a népért. Ez a demokrácia. Népuralom. Nézzük meg közelebbről ezt a fenkölt kifejezést. Az első számú európai elv pedig a demokrácia. A szó már önmagában contradictio in adjecto, azaz olyan állítás, aminek két eleme teljesen ellentmond egymásnak. Ugyanis a nép a sokaság és a mennyiség, a passzivitás és a befogadás, a tudatalatti és a homályosság jegyében áll. Míg az uralkodás mindig is a minőséggel állt összefüggésben, ami a kevesek kiváltsága. A legitim uralom aktív és átható, tudatos és világos. A nép természetéből fakadóan képtelen az uralomra. A néptől uralmat várni olyan, mint az éjszakától azt várni, hogy elhozza a fényt. És a tapasztalat is azt mutatja, hogy még a legfejlettebbnek tekintett demokráciákban sem valósult meg ilyesmi soha. A nép tagjai a szavazati jog gőgös tudatában ugyan valóban elmennek egy többnyire irracionális özbenyomás alapján 4-5 évente behúzni az X-et egy nekik szimpatikus arcra, ez azonban mit sem változtat azon, hogy a választásokat követően ugyanúgy kőkeményen uralkodni fognak rajtuk, anélkül, hogy bármibe is említése érdemes beleszólásuk lenne. Aki az időnként megejtett szavazást hatalomnak, az uralomban való érdemi részesülésnek tekinti, az legalább annyira naív, mint aki elhiszi, hogy a nemzeti konzultációs kérdőívekben tényleg az ő egyéni véleményére kíváncsiak. László András vetette fel találóan, hogy ha a nép tényleg hatalmon lenne, minden egyes fontos döntést szavazásra kellene bocsátania. A miniszterek megválasztásától az egyes törvények elfogadásán át a legapró cseprőbb ügyekig, sőt, arról is szavazniuk kellene, hogy mikor szavazzanak. Ebből is látszik, hogy a nép valódi hatalom gyakorlása, még ha kompetens is lenne a felmerülő kérdésekben, egy önbénító, teljesen életképtelen felvetés, de még csak nem is kompetens. És amennyire dilettáns a nép részletkérdések meghozatalában, épp annyira alkalmatlan az ideális vezetők kijelölésére is a választáson. De gördítsük egy kicsit a gondolatot tovább, és vizsgáljuk meg a szavazati jog kérdését. Az öntudatos és megbecsült állampolgár mítoszának sarokkövét. Ha az embernek nem is esik le egyből, hogy az össznépi szavazás egy hatalmas átverés, gyanút kellene fognia, amikor ráeszmél, hogy ilyen arcoknak is joguk van szavazni. Mit mondjak magának? Egyik párt a másik. Vagy ilyeneknek. Megkérdezhetjük, hogy mit vársz a választástól? Hogy miért jössz el szavazni? Mit mondjak most? Az, amit vár, tehát mit szeretnél? Hogy jó legyen mindenkinek. Ne csökkenjen semmi. Vagy ilyeneknek. Nem tudom, hogy milyenek lesznek,
komolyan mondom tényleg, de szerintem jók lesznek a jelöltek, akikre én szavaztam, de nem tudom, nem vagyok benne biztos. Mi több, ugyanannyit ér a szavazatuk, mint egy meghatározott világnézettel bíró, művelt, politikában tájékozott személynek. Arról mit gondol, hogy az MDF miért nem akart a Fidesszel koalícióra lépni? Hát nem tudom most hirtelen. Most hirtelen így nem tudom, mert nem is tudom most hirtelen, így nem tudom hirtelen megmondani magának, hogy hát mi van. Ha a szavazás működőképes megoldás is lenne, az emberek döntő többségének sem kellő tudása, sem kellő felkészültsége nincs egy megalapozott döntés meghozatalára. Ma, ha valaki felveti azt a teljesen jogos gondolatot, hogy egy lecsúszott drogos, vagy egy RTL által agymosott háziasszony szavazata nem ér annyit, mint egy egyetemi professzoré, azt a legszívesebben meglincselnék. Pedig az égvilágon nincs ebben semmi ördöngősség. El se hiszem, hogy végre nagykorú lettem. Innentől kezdve egy csomó olyan dolgot megtehetek, amit idáig nem. Például részt tudok majd venni a választáson is. Nem látunk rá ugyanolyan szinten a politikára, és pláne nem rendelkezünk mindannyian egy egészséges létszemlélettel, hogy azonos mértékben szólhassunk bele a magyar nemzet ügyeibe. Noha már az ógörög demokráciákra is tekinthetünk egyfajta deviációként, ott még azért tudták, hogy nem kaphat minden társadalmi réteg beleszólási jogot a politikai életbe, mert az egész rendszer hitelességét veszélyeztetné. Például, ha most azt mondanám, hogy a nők jogosan nem rendelkeztek szavazati joggal, akkor a legtöbben mindjárt a torkomnak esnének. Ebben csak az a vicces, hogy az ezen háborgó döntő hányadáról valószínűleg hamar kiderülne, hogy egyetlen elméleti művet nem olvastak még életükben. Vagyis lényegében úgy ragaszkodnak megveszekedetten a szavazati jogukhoz, hogy fingjuk sincs, mifán terem a politika. Ha pedig megkérném, definiálják, mi a jobboldaliság, csak pislognának nagyokat. De a szavazati jog, hát az mégiscsak jár. Miért is, kisanyám? Mert megérdemeljük. A demokrácia a legrosszabb! Vég nélkül megbeszélni és meghallgatni minden hülye véleményt! És mindenki szavazata számít, mindegy mennyire nyomi, vagy feka, vagy nő az illető. A demokrácia már csak azért sem igaz, mert a média mindennapi életre gyakorolt egyre hatalmasabb befolyása miatt ma már nehéz elhinni, hogy az, amit a tömegember saját gondolatának vél, az tényleg az ő saját gondolata. A szisztematikus agymosás korában önálló, szabad döntésekről fantáziálni, főleg a tömeg szempontjából végtelen naivitás. A tömeg látszólag dönt, csak hogy az alapján dönt, amit a tévében, az interneten, a rádióban tapasztalt. És mit közvetítenek neki a tévében, interneten, rádióban? Tudatalatti üzeneteket, amik a megfelelő rubrika beixelésére késztetik az öntudatlan, zombi agyú gazdatestet. Én a Fideszre szavaztam. Hogy? Nem arra kellett. Az aktuális hatalom nép általi felhatalmazása csak színjáték. Nem az történik, amit a nép akar. A nép valójában természetéből fakadóan nem akar semmit. Én az igazság, hogy én azt szeretném, hogyha tényleg mindenki azt szeretné, hogyha tényleg jó lenne mondjuk nekünk. Nem tudom mibe, de hogyha jó lenne nekünk. A láthatatlan hatalom, a pártokon és kormányokon túlmutató erő az, ami a népen keresztül okkult, közvetett módon érvényesíti akaratát. Speciális esetekben a szavazásnak lehet érvénye. A pápaválasztás folyamata azért legitim, mert korlátozott számú és azonos rangú jelöltek között zajlik, akik mindegyike potenciálisan hordozza magában a pápaság minőségét. Az átlag szavazókról azonban véletlenül sem mondható el, hogy potenciálisan hordozzák magukban a nemzetvezető minőségét. Milyen vezetőket, politikusokat látna szívesen az ország élén? Normálisat. De ez alatt mit ért konkrétan? Semmit. De tovább megyek és kijelentem, hogyha felkészülten, felelősségteljesen és tudatosan is döntenének az emberek, és ha a gyerekgyáros putrilakónál többet is érne egy művelt ember szavazata, a demokrácia még ebben az esetben sem működne. Egy kiilleszkedett létrontó söpredéknél ugyan mennyivel érvényesebb annak a tanult egyetemistának a voksa, aki még a saját nemét sem képes eldönteni. Akkor te nem lány vagy? Nem, én férfi vagyok. A 10 gyerekes cigányasszonynál ugyan mennyivel hitelesebb annak a csőlátású, materialista, pénzsóvár orvosnak a szavazata, aki még a gyógyszergyárak korrupt tevékenységén sem képes átlátni. Nem csak műveltség, nem csak felkészültség,
hanem hagyománytisztelet, spirituális szemlélet és szellemi éberség is szükséges a megfelelő politikai döntések meghozatalára. A spirituális szemlélet biztosítja, hogy a döntésnek individualizmuson és anyagelvűségen túli távlatai legyenek. A hagyomány biztosítja a szükséges kereteket ennek képviseletéhez. A szellemi éberség biztosítja, hogy ezt ne mechanisztikusan, hanem élő módon juttassuk érvényre. És itt érkeztünk meg a tradicionális államformához, a királysághoz. Ez az egyetlen hiteles államforma. A demokráciánál ezerszer tisztább, átláthatóbb és mélyebbre, magasabbra mutató berendezkedés. Nem szavazatokon múlik, hanem egy évezredek óta működő hagyományon. Nem dilettánsok ad-hoc lájkjain, hanem a ránk ruházott szerep lelkiismeretes beteljesítésén. Nem tiszavirág életű eszméken, hanem örök ideákon. Most nem menjünk bele abba, hogy a mai Magyarországon a királyság visszahozatala mennyire életképes felvetés. Nem igazán az. Az ország legitim uralkodóházát elüldözték. Közülük sokak ma nyíltan demokraták. A nemességet kiirtották vagy korrumpálták. De ha mindez meg is lenne, a világon az antitradicionális atmoszféra annyira beleng mindent, hogy túl nagy lenne az ellenerő ennek valóban hiteles érvényesítésére. Ennek ellenére látnunk kell a demokráciával szembeni elvi fensőbbségét. A királyság mindenekelőtt szimbolikus jelentésénél fogva közelítendő meg. A király egy szimbólum. Isten uralmiságára, központiságára, mindenhatóságára utaló, élő jelkép. Nem úgy jelkép, mint az alkotmányos monarchiák díszkirályai, hanem mint egy transzcendens erő eleven megtestesülése. A ma is népszerű marxista történelemszemlélet szerint a király a zsarnok szinonimája. Ideálisan azonban léte, méltósága, pompája, emelkedettsége, folyvást a metafizikai valóságra emlékeztet. Udvartartása, a főurak, a nemesség, a papság, a harcosok, a mesteremberek, az Istent körülvevő mennyei hierarchia szimbólumai. A király és a királyság a nép figyelmét a földi emberi világon túlra helyezi, és az isteni áldásban való mennyei részesülésből ad ízelítőt. A nem jelentéktelen, de távolról sem a legfontosabb, aktuál politikai, gazdasági kérdéseken messze túlmenően ez az államberendezkedés a szellemi igazságok jegyében áll. Ennek van súlya, van értelme. Az egyes embert becsatornázza egy magasabb rendbe. Akkor is, ha a ténylegességek síkján nem mindig működik kifogástalanul. Vicces, hogy az emberek fejében a királyság azért rossz, mert vannak benne rossz példák. A demokrácia viszont annak ellenére jó, hogy vannak benne rossz példák, méghozzá dögivel. Ez szellemhez való visszavezetéssel az ember eredendő céljára és értelmére rámutatva a királyság pontosan azt a társadalmi megbecsültséget adja meg, amit a demokrácia csak hazug módon ígérni képes. A szavazati jog egy elsőre megnyerőnek tűnő, de jobban megvizsgálva hasztalan, szemétre való vacak, ami csak a hétköznapi ember egoizmusát táplálja. A láthatatlan hatalom elhiteti vele, hogy számít a véleménye, a döntése, hogy ő valaki, miközben valójában csak egyszerű balekként felhasználja céljai elérésére. A nép dolga nem dönteni, a nép valójában sohasem dönt. Eldöntetnek vele, többnyire előre meghatározott dolgokat. A demokrácia akkor kezdődik, amikor nemet mondasz arra, hogy valaki más helyetted döntsön. Öregem maga össze-vissza beszél. Feladata ehelyett hittel és alázattal követni azt az uralkodót, aki biztos talajon állva úgy vezet a földön, hogy egyik szemével végig az ég ragyogó csillagait követi. Tudja egyébként, hogy ki a 31 képviselőjelölt és ki a 4 polgármesterjelölt? A 4 polgármesterjelölt az Nagy Csaba, Dr. Gondos Csontos, Dr. Csontos László, meg a harmadikat azt nem tudom. 4 van. Akkor a másik 2 az nem tudom. És a jelöltek közül, a 31 jelölt közül esetleg tud valakit? Akit tüzetesebben átnézett, a munkásságát megnézte, egyáltalán az alkalmasságát megnézte, akár újságban, tévében, interneten, kiadványban? Nem néztem meg. És akkor így nem volt egy kicsit nehéz döntést hozni?
Hát nehéz döntés volt, de döntöttem.